A 90-es évek végén már sorra készültek a tini vígjátékok, amely műfaj aztán meghatározta a 2000-es évek DVD kultúráját. Ezeket a filmeket ugyanis kevés pénzből el lehetett készíteni, és ha nagy stúdiók nem is vállalták be a mozis forgalmazást, a DVD eladások tekintetében biztosított volt a megtérülés. Ennek a hullámnak az atya egyértelműen az 1999-ben megjelent amerikai pite volt, aminek hatalmas sikere bebetonozta a franchise jövőjét. Most erről a klasszikus komédiáról hoztunk el 10 olyan érdekességet, amit nem biztos, hogy tudtatok. A provokatív cím. Amikor a 25 éves Adam Hertz megírta a forgatókönyv első változatát, tisztában volt azzal, hogy a hollywoodi stúdiórendszerben az olvasók naponta több tucat sablonos tini vígjátékkal találkoznak. Hogy felhívja magára a figyelmet, a forgatókönyvnek egy elképesztően hosszú, szokatlan címet adott, ami magyarul körülbelül úgy hangzik, hogy cím nélküli tini szexkomédia, ami kihozható $10 millió alatt, amit a legtöbb olvasó valószínűleg utálni fog, de szerintem imádni fogod. Ez a fajta metatudatosság és transzparencia azonnali licit háborút indított el a stúdiók között, amelyet végül a Universal Pictures nyert meg 1998-ban, mintegy $650 000 megvásárolva a jogokat. A címet később East Great Falls High-ra, majd Great Falls-ra módosították a tesztvetítések során, mielőtt rátaláltak volna a végleges, metaforikus American Pie elnevezésre. A Universal brutális tévedése. A Universal Pictures vezetősége a gyártás megkezdésekor rendkívül szkeptikus volt a film nemzetközi piacképességét illetően. Úgy vélték, hogy a specifikusan amerikai középiskolai rítusok, a szallagavató kultúrája és az amerikai slang nem fognak rezonálni az európai és ázsiai nézőkkel. Ennek következtében a stúdió eladta a külföldi forgalmazási jogokat egy fix összegért, hogy minimalizálja a saját pénzügyi kockázatát és biztosítsa a minimális profitot. Ez a döntés utólag hatalmas stratégiai hibának bizonyult. A film külföldön közel $133 millió bevételt generált, ami messze meghaladta az észak-amerikai piac teljesítményét, így a stúdió $10 millióktól esett el. Az ijesztő apa. Noah Levenstein, Jim édesapjának karaktere az eredeti forgatókönyvben gyökeresen eltért a végül vászonra került változattól. Az első vázlatokban egy dörzsölt, szexuálisan túlzottan nyitott, a fiával cinkosan kacsingató aféle haverkodó figuraként szerepelt, aki a fiú szexuális kalandjait sajátos büszkeséggel szemléli. Eugene Levy a szerep elolvasása után kijelentette, hogy ezt a kissé ijesztő karaktert nem hajlandó eljátszani, mivel egy ilyen szülő jelenléte taszító lenne a nézők számára. A Weisz testvérek azonban ragaszkodtak a színészhez, és szabad kezet adtak neki a figura átformálására. Levy a próbák során Jason Biggs-el improvizálva alkotta meg a jóságos, kissé sótlan, kínosan viselkedő, de mélyen szerető, régi módi és támogató apa figuráját, ami melegséget és morális horgonyt adott az egyébként cinikus tini világnak. Az a fránya csípő. A film nyersvágása eredetileg a legszigorúbb NC-17 korhatár besorolást kapta az amerikai mozgókép szövetségtől, ami ellehetetlenítette volna a széleskörű mozis forgalmazást, mivel a legtöbb amerikai mozilánc nem mutat be ilyen besorolású filmeket. A rendezőknek összesen 4 alkalommal kellett újra vágniuk a filmet, hogy megkapják a kereskedelmileg létfontosságú árbesorolást. A legfőbb vitapont a hírhedt pite jelenet volt. Jason Biggs elárulta, hogy az MPAA cenzorai konkrétan megszámolták, hányszor mozdul meg a színész csípője a pitével való érintkezés során. Csak a löketszámok drasztikus csökkentése és a kameraállások finomítása után engedélyezték a jelenetet az R kategórián belül. Az a bizonyos pite. A filmben használt almáspite kiválasztása komoly tesztelést igényelt a kellékes részleg részéről. Olyan pitét kellett találniuk, amely elég nagy ahhoz, hogy a jelenet fizikai követelményeinek megfeleljen, és konzisztens minőségben, nagy mennyiségben is elérhető legyen az ismételt felvételekhez. Végül a választás a Costco áruházlánc saját márkás Kirkland Signature rácsos almás pitéjére esett, amely mérete 12 hüvelyk átmérőjű, közel 5 fontos tömeggel bír, és kedvező ára miatt ideálisnak bizonyult. A forgatás napján a kellékesek több mint 30 darab azonos hőmérsékletű és textúrájú pitét tartottak készenlétben, mivel a különböző kameraállások és az ismételt felvételek során a pite belső szerkezete folyamatosan amortizálódott.
A testdublőr elbocsátása. A produkció során a készítők szerettek volna testdublőrt alkalmazni Jason Biggs meztelen jeleneteihez, hogy csökkentsék a színészre nehezedő nyomást. Fel is béreltek egy megfelelő testalkatú modellt, ám amikor a dublőr megjelent a forgatáson és levetkőzött, a rendezők megdöbbenve tapasztalták, hogy a hasán egy hatalmas, körülbelül 20 centis műtéti heg húzódik végig. Mivel ez a karakter hétköznapi, sérülésmentes tinédzser képével teljesen összeegyeztethetetlen volt, és a digitális utómunka túl drága lett volna a seb eltüntetésére, a dublőrt azonnal elbocsátották, és Biggs vállalta, hogy maga játsza el az összes meztelen és félmeztelen jelenetet. Olcsó humorzsák. Bár Steve Stifler karaktere a popkultúra részévé vált, Sean William Scottnak ez volt az első nagy játékfilmes debütálása. Tapasztalatlansága miatt a stúdió mindössze $8000 egyszeri gázsit fizetett neki a teljes forgatásért, ami hollywoodi mércével mérve rendkívül alacsonynak számított. Ennél is nagyobb áldozatot követelt tőle az a hírhedt jelenet, amelyben Stifler gyanútlanul elfogyasztja a sörbe kevert humán ejakulátumot. A folyadék hiteles, sűrű és kellően visszataszító vizuális konzisztenciájának eléréséhez a stáb hosszas kísérletezés után nyers tojásfehérjét kevert a világos sörbe. Scott professzionális módon egyetlen felvétellel oldotta meg a jelenetet, bár utólagos nyilatkozataiban elárulta, hogy a meleg sör és a nyers tojásfehérje kombinációja miatt valóban a fizikai rosszullét határán táncolt a forgatáson. Felkészülési kudarc. A forgatókönyv szerint Oz és Stifler aktív tagjai az iskola lacrosse csapatának, ami a történet szempontjából fontos narratív elem, hiszen Oz ezen keresztül próbál közelebb kerülni a lányokhoz. Annak érdekében, hogy a sportolói jelenetek hitelesek legyenek, a két színész a forgatás megkezdése előtt 3 héten keresztül intenzív lacrosse edzéseken vett részt. A gyakorlati képességeik azonban a feszített tempójú felkészülés ellenére is olyan katasztrofálisak maradtak, hogy a készítők a forgatás alatt kénytelenek voltak professzionális kaszkadőröket és dublőröket alkalmazni minden olyan jelenetben, ahol a labda kezelése vagy dinamikus játék látható. Tragikus Stifler. A film legnépszerűbb és leginkább megosztó karakterét, Steve Stiflert, a forgatókönyvíró Adam Hertz egy valós személyről mintázta. Hertz elárulta, hogy a karakter alapjául egy gyerekkori barátja, Brian Krebs szolgált, akinek gátlástalan, harsány és sokszor határokat feszegető viselkedése inspirálta Stifler legtöbb poénját és attitűdjét. A valóság azonban sötét fordulatot vett. Évtizedekkel a film bemutatása után 2012-ben Krebset letartóztatták, majd elítélték, miután egy brutális kocsmai verekedés során halálra késelt egy férfit. A MILF. Bár az érett nők iránti vonzalom régóta jelen van a filmművészetben, az amerikai Pite volt az a produkció, amely a modern slang részévé tette a MILF kifejezést. A filmben ezt a kifejezést Janine Stifler karakterére alkalmazzák, aki a valóságban mindössze 14 évvel volt idősebb, a képernyőn látható fiát játszó Sean William Scottnál. Nos, ezt a 10 érdekességet sikerült összeszednünk az első amerikai Pite kapcsán. Reméljük tetszett a videó, ha így volt, ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig szeretnétek hasonló tartalmakat látni, iratkozzatok fel, hamarosan új videókkal jelentkezünk, addig is jó mozizásokat nektek. Sziasztok!